Kosztolányi Dezső, fényes kosza. Megsértették az én édesanyámat. Azt mondták róla, hogy már öreg asszony. Ráncos a homloka, napja múlóban. S íjkorba bizony látása homályos. Ó, jaj! Bemegértik a bölcsek a végzett otromba parancsát. Ó, jaj! Betudósok. De én a tudatlan nem érthetem ezt meg. Hát ismeritek ti, hogy szólni merészel izgág a szátok a hű szeretetről? Láttátok-e arcát, és kék szeme tündér fényét a sötétbe? A rémeket űzve hozzám súgott a gyermekszoba mélyén, s ágyamra hajolva, körülötte csönd lett, fény lett körülötte. Láttátok-e aztán, hogy tűnt tova lassan? Visszatekintve, az éjt aranyozva, rám hagyva a békét. Tudjátok-e, hogy nekem ő az egyetlen? És nem fiatal nekem ő, nem is agő. Csak édesanyám, akit angyali szó hív, szépen csevegőnek, Euláliának. Nem hagylak el én, lásd, nem hagylak el áldott. És mint egykor a gyermek, kis lovagod már öklét mutogatta, ha bántani mertek. Úgy zördülök én most a vatkani aljas életre, mi megtép disznó agyarával a porba alázva téged, te magasztos. Nem hagylak el sohasem. Te legelső asszony a földön. A gyermeked itt van, hogy védjen örökre. És az időn túl fölrakja fejedre fényes koszorúdat.